Szervusztok! Május 17-e, Passauban vagyunk, itt mellettünk a Duna, és Passau, Linz, Bécs, Rajka, esetleg Győrig elmegyünk, majd meglátjuk, hogy bírja a társaság. Ez a biciklitúrának a tárgya, és ha jól emlékszem, 6 nap alatt tesszük meg, elég kényelmesen, leghosszabb nap lesz csak 100 km fölötti. Fogadjátok szeretettel! Itt haladunk szépen a Duna mellett, még bent valami elágazásnál. Még mindig Passau. Itt vagyunk a másik Dunaág mellett. Szóval még mindig Passau, és ez itt az Inn, amin éppen átkelünk. Inn Donaurund. Béláék is érkeznek majd valamikor itt a lépcsőn. Erika már legurult. Ott a Inn. És a túloldalon Passau. Történelmi belvárosa, vagy vára. Eurovelo 7-es, és most megyünk át Németországból majd 1 kilométer múlva Ausztriába. Így mutatja a tábla. Tőlünk balra van a Duna, de itt valami ipartelepet akarja. Na hát métereken múlik és átérünk Ausztriába. Ott szerintem az ott a határátkelő. Aha. Itt van Ausztria határa. És itt voltak kiírva a bringautak. Ki kell mennünk. Szóval nem az úttestre kellett kijönnünk, hanem az út másik oldalán van a bicikliút, csak a térképre nem néztem. Itt meg mellettünk van a nagy-nagy pisi, a sok-sok nagy hajóval. És még mindig követnek. Csiripelnek a madarak, az idő nagy részében autó se jön, és szép tájon tekerünk.
étkezési szünet. Háttérben valószínűleg még mindig az Inn, de ezt meg kell nézni a térképen, hogy tényleg az. Van rá esély, mert nem mentünk át nagyon más víz fölött. Tévedtem, mint kis sündisznó. Ez itt a Duna, amit az előbb mutattam. Tehát amellett álltunk meg, és a Duna közepén van az osztrák-német határ. És ott mennek a hajók. Ott a Duna tőlünk balra. Előttünk pedig a kerékpár út. Micsoda vár van itt előttünk. Itt pedig lent a Duna folyik balról, alattunk, mellettünk. Hát, ilyen szép útvonalon vezet át a Bringa út. Pacik. Pirawang. Continue straight. Now continue straight. Őzikék. Pihenőhely, WC-vel, teljes luxus. Túlparton szép kis városka. Ott a komp. Éppen kiköt a túloldalon. Continue 6.5 kilometers. Ott előttünk is látszik a hajó a vízen, még ha a víz nem is látszik. És arra folytatjuk tovább az utunkat, amerre a folyó visz. Kb. Végig mellette megyünk. Na lassan beérünk a Dunakanyarba. És hát azért emlékezzünk meg a tőlünk jobbra eső tájról is. Ott egy vár fönt a hegyen, nem tudom mennyire látszik, mert nagyon bejöttünk, hát most már biztos sem ennyire.
Abból az irányból érkeztünk. Elég szép látvány. Közvetlenül a víz mellett. Ennél közelebb már csak vízibiciklivel tudnánk menni a vízhez. Itt vagyunk a vízlépcsőnél. Mindjárt megnézzük közelebbről. A vízlépcső. És kis bányavonat is ki van állítva itt a vízlépcsőnél. És a duzzasztómű kicsit távolabbról. És lássuk, mi van előttünk, ott egy kis kápolna a sziklán. Ott meg folyik a Duna, és megyünk be egy kis szűkületbe. Kis településke mellett haladunk el. Kis túrázók, kis csomaggal. És pár szép épület. Na hát most egy kicsit eljöttünk a víz mellől, egy kicsit beljebb visz az út, de mindjárt visszamegyünk a főútnak a másik oldalára megint, és ott folytatjuk majd az utunkat. Most pedig egy ilyen kis mezőgazdasági úton haladunk, mint amit látszik előttünk. Ott is egy vár, fönt a hegytetőn. Ott. Na, ott van fönt a vár a hegytetőn. Csodaszép sötétzöldek a fák, és jó meredek a szurdoknak az oldala. A Duna jó kiválta. És a befulót a Béla nyeri, a Béla! Első Béla, második Gabi, és harmadik helyen Erika. Erika! Na jó, meglendült a bringa lefelé. Azt hiszem, hogy itt a hegyoldalt is érdemes megmutatni. Nem csak a másik oldalt. Ott is van fönt valami ház. Kis kényszerpihenő, megvárjuk a többieket.
Helyes kis házikó, és mindjárt a Dunakanyarnál leszünk, már az itteni Dunakanyarnál. Ott látszik, ahol visszafordul a Duna, és körülbelül 7 kilométer van az első napi szállásunkig. Kicsit összetorlódtunk itt többen bringások, és mindjárt a kanyarba leszünk. Na hát itt fogunk mindjárt visszafordulni, márhogy az úttal, mert hogy ott a szikla mögé megy be a Duna. Ott. Na szóval itt van, ahol fordul a Duna arra felé, Slögennél. Kicsit szeles lett az idő. Lassan jön a következő kanyar, és pár száz méter múlva feltárul előttünk az első éjszakai szállásunk helyszíne. És ez van mögöttünk. Itt a Dunakanyaros mellett jöttünk. Nem van Dunaparton szállás, te. Mi? De Dunaparton lesz a szállás. Még lejjebb fogunk menni a szálláshoz. Aha. És a szállásunk előállt. Na hát itt hagyjuk a garázsba a bringákat, és fölcuccolunk a szobába, mint a málhás szamarak. És a szobánk, a csodaszép szobánk, és a kilátás az erkélyünkről, a szoba erkélyéről. Csodaszép kilátás. Lejöttünk a tengerpartra, lejöttünk a Dunapartra, rögtön jön egy szép nagy hajó. Ott a félmeztelen ember a hajón. Az pedig ott a szállásunk, a jobb emeleten, a jobb szélső két szobába vagyunk. És hamarosan vacsoraidő. És a szomszéd vendéglátóegységek, vagy szállások. És ennyire vagyunk a vízparttól. Holnap ezen az úton fogjuk folytatni majd a utunkat tovább a Duna mentén. Ott az előbbi nagy hajó kanyarodik, itt megint egy hasonló kanyarban, mint ami mellett eljöttünk. Megjött a vacsoránk, az első vacsora. Kicsim, ragd vissza azt te a kiöntőt. Nem áll be. Már rájöttem, hogy a csőbe akar húzni. De nagyon.